Sziasztok! Ma megnézzük azt a legfontosabb 8 okot, ami miatt a nyugdíj témaköre és ennek megtervezése kiemelten fontos mindenki számára. Ez ugyanis a magyar állam számára is pont azért jelent kiemelt témakört, mert nagy tőkeigényt jelent és nagy tömegeket is érint. Épp ezért vezette be az adókedvezményre is jogosító nyugdíjcélú megtakarításokat. A NYESZ-ről, az önkéntes nyugdíjpénztárról és a nyugdíjbiztosításról találsz a csatornán videókat, ezek linkjét a leírásban megtalálod. Azzal kapcsolatban, hogy konkrétan hogyan tudod megtervezni és felépíteni a saját nyugdíjvagyonodat, kérhetsz egy időpontot a leírásban szereplő kapcsolatlinken. Mivel ez téged is érinteni fog, nézzük meg, hogy miért fontos erről gondoskodnod. Az első ok, hogy egyre hosszabb a várható élettartam, ezzel együtt várhatóan egyre hosszabb időt töltesz nyugdíjban is. Az életszínvonal emelkedése, az egészségtudatosság, valamint az orvostudomány technológiai fejlődése a várható élettartamot jelentősen kitolta. Gondolj bele, hogy amikor gyerek voltál és a környezetedben valaki az 50-es korosztályra utalt, akkor a nagymamákra és nagypapákra gondolt. Most nem, hogy nem nyugisan ülő mamák és papákról beszélünk, hanem életerős aktív korosztályról, akik lehet, hogy még gyermeket is vállalnak. Ez számodra is annyit jelent, hogy nyugdíjasként egy olyan időszaknak nézel elébe, amely jó esetben 25-30 évig is el fog tartani. A második ok, hogy mondhatod, hogy meg sem éled. Igen, ez benne van a pakliban. Egy betegség vagy baleset nagyon könnyen keresztül húzza a számításodat és fölöslegessé teheti a nyugdíjtervedet. Viszont ha a korfát megfigyeled, akkor láthatod, hogy bár fogy a népesség, jelentős fogyást a 80 körüli korosztálynál tapasztalhatsz. Ez annyit jelent, hogy ha statisztikailag nézed, és elmúltál 30, akkor jó eséllyel fogod megélni a nyugdíjazásodat. Így a kérdés nem feltétlenül az, hogy mi történik, ha meg se éled, hanem az a jó kérdés, hogy mi történik, ha megéled. Azok, akik biztosra szeretnének menni, olyan nyugdíj-előtakarékossági formát választanak, amely örökölhető. Így, ha mégsem nekik kell felhasználni, legalább a szeretteikről gondoskodtak. Ha meg minden a terv szerint alapul, akkor saját öreg napjaikról gondoskodnak ezzel megfelelően. A harmadik ok, ami miatt ezzel foglalkoznod kell, hogy az állami nyugdíjra nem támaszkodhatsz. A nyugdíjak kiszámítási módjáról itt találsz egy összefoglalást, ennek linkjét a leírásban is meg fogod találni. Sokan nőttek úgy fel, hogy azt látták, hogy tisztességgel a dolgozott életút után állami nyugdíjból él tovább valamely szerettük. Volt, hogy egész jól. Részben emiatt is sok emberben él az a gondolat, hogy ez nekik is jár. Elvégre rendszeresen fizették a nyugdíj hozzájárulást, vagy éppen nyugdíjjárulékot. Természetesen a magyar állam fog adni nyugdíjat, még ha azzal riogatnak is, hogy semmit sem fogsz kapni. De ahogy látod, a KSH kimutatásában már most sincsenek túlfizetve a jelenlegi nyugdíjasok. Ha megfigyeled azt, hogy a közéletben az árak mennyit emelkedtek az elmúlt 10 évben, és megnézed azt, hogy ezt az aktuális nyugdíjemelések hogyan követték, akkor rájöhetsz, hogy hiába számítasz arra, hogy magasabb nyugdíjjal vonulsz vissza, ezt csak egy darabig fogod tudni élvezni. A nyugdíjemelések ugyanis várhatóan nem fognak tudni lépést tartani a versenyszféra béremeléseivel és az ezzel együtt járó áremelkedésekkel. A negyedik ok a növekvő egészségügyi költségek. Az állami egészségügyi rendszer túlterheltségét, a várólistákat nem hiszem, hogy bárkinek be kellene mutatnom. Bár az orvosok és ápolók jellemzően szívüket és lelküket is odaadják a betegek gyógyulásáért, 3 ember helyett még ők sem tudnak dolgozni. Csodát pedig nem várhatsz a magánklinikákhoz képest alacsonyabb felszereltségi szintnél. Az életkor előrehaladtával egyre inkább szükségessé válhat bárki számára az egészségügyi szolgáltatás igénybevétele. A nyugdíjat abból a szempontból is szükséges megtervezni, hogy lehetőséget biztosítson akár privát ellátás igénybevételére is, vagy akár egy szemüveg cseréjére. A privát ellátás finanszírozásán kívül azt sem szabad figyelmen kívül hagyni, hogy időskorban nem ritka, hogy valaki rendszeresen többféle gyógyszert szed. A tervezésnél vedd figyelembe, hogy nem dolgozol örökké. Most, amíg fiatal és életerős vagy, nagyon könnyen azt hiheted, hogy mivel ez mindig így volt, ezért mindig így is marad. Sosem fogod megunni a munkád, mindig bírni fogod, és nyugdíj mellett vagy éppen nyugdíj helyett is dolgozni fogsz. Ez még nem jelenti azt, hogy ne kellene megtervezned a nyugdíjadat. Mert ha nem tervezed meg, akkor fix, hogy nyugdíj helyett is dolgozni fogsz. Csak már nem biztos, hogy jó kedvedben. Mondhatod, hogy nincs pénzed félretenni a nyugdíjadra. Tény és való, hogy vannak olyan élethelyzetek, amikor valami kisiklik, és ki kell másznod a gödörből. Ezek viszont ritkák ahhoz képest, amikor az ideális majd, ha mindenre lesz pénzem időszakra vársz. A múlt és a jövő pontosan ugyanannyi nehézséget és kihívást tartogat, mint a jelen.
Ha nem teszel semmit, akkor garantálom neked, hogy ennek az árát legkésőbb nyugdíjasként fogod kifizetni. Bár olyan pénzintézetet még nem láttam a mesében sem, amely azzal utasított volna le bárkit, hogy ez a befektetés számukra már túl sok, viszont a kezdéshez elég kicsiben gondolkodnod. A fő kérdés, hogy mekkora az az összeg, amelyet saját magadnak, saját magadra el tudsz különíteni, anélkül, hogy az a családi kasszát túlterhelné. Ezzel el is érkeztünk a következő ponthoz, ugyanis soha nem túl korai a nyugdíjat tervezni. Ha most még a nyugdíj időszaka nagyon messze van, az csupán azt jelenti, hogy a kamatos kamat hatását sokkal aktívabban ki tudod használni. A kamatos kamatról találhatsz egy videót itt, valamint akár írásos formában is utána tudsz olvasni a Silvermoon oldalán. Ha 20 évesként kezdesz hozzá a nyugdíjtervedhez, akkor gyakorlatilag fillérekből tudod összehozni ugyanazt a tőkét, amihez egy 50 évesnek nagyon mélyen a zsebébe kell nyúlni. Neked fiatalon maximum kis kellemetlenség, idősként pedig nincs olyan mély zsebed. Ahogy látod, itt azonos feltételek mellett azonos összeget fektet be mind a három versenyző. Pusztán az időtávokkal történő játék lehetővé teszi azt, hogy komoly előnyre tegyél szert úgyis, ha esetleg nem fizetsz be évtizedeken keresztül csupán a legelején. Végül, de nem utolsó sorban beszéljünk arról, hogy nem fair a gyermekeidre támaszkodni. A magyar törvények a gyermektartás mellett bevezették a szülőtartás fogalmát is. Ennek megfelelően az a nyugdíjas korú szülő, aki saját nyugdíjából nem képes ellátni magát, igényt tarthat arra, hogy gyermekei segítségét törvényi úton vegye igénybe. Arról nem szól a törvény, hogy ez milyen hatással van arra a gyermekre, akinek a saját megélhetéséről is gondoskodni kell, a saját nyugdíjára is félre kell tenni, és adott esetben a saját gyermekeit is el kell indítani az életben. Egyedül azt mondja ki a törvény, hogy az ő megélhetésüket nem veszélyeztetheti. De kérdés, hogy neked milyen érzés lenne, ha ezt kellene meglépned pusztán azért, hogy a szimpla megélhetésedhez és életben maradásodhoz elegendő nyugdíjad legyen?